Jó napot kívánok! Borsvészli Edit vagyok, az Osztravai Magyar Klubból. És most elhatároztuk, hogy egy magyar főzőtanfolyamot indítunk a klubba, a klub tagjainkkal és néhány külsős itt élő más nemzetiségű emberrel. Mai nap a tradicionális, a hagyományos magyar gulyáslevest csinálnánk, és túrós csúszát tepertővel és tejföllel. A magyarok leveses nemzet. De a gulyásleves is egy tál ételnek minősül Magyarországon, úgy mint például a panócleves vagy a bakgulyás. A cseheknél a gulyás tulajdonképpen a pörköltet jelenti. Ha itt gulyást kérsz, akkor nem gulyásleves kapsz, hanem pörköltet. Ami nagy különbség a gulyás és a pörkölt között, hogy a gulyásban, a magyar gulyásban zöldség is van. Sőt, csak zöldséggel készül, meg marhahússal. A fűszerezésünk is más. A csehek a pörköltet liszttel sűrítik be, még a magyarok hagymával. És így kezében fűszerezzük az ételeinket, mint Csehországban. A gulyásleves alapanyagai vörös hagyma, amit apróra vágunk, és megbincelünk olajon. Egészen puhára főzzük a hagymát, többször fölöntjük vízzel, hogy szétessen és szaptja legyen a hagymának. Utána, mikor a hagyma már megfőtt, megmészelődött, akkor ráteszünk piros paprikát, köménymagot, majorannát, őrölt borsót, ráteszünk a húst, összekeverjük, és fölöntjük vízzel, megsózzuk és fölöntjük vízzel, és a vízzel puhára főzzük a húst. Amikor a hús már puha, akkor hozzáteszünk a zöldséget, a sárgarépát, fehérrépát, zellert, paradicsomot és zöld paprikát. És fölöntjük teljesen vízzel, és egészen puhára főzzük. Mikor már kész, rá hozzáteszünk a apróra vágott krumplit, és amikor az is megpuhult, akkor beletesszük a csipetkét, ami ez egy kimondottan magyaros tészta. Tojást és lisztet összekeverünk, és picike, apró kis gömböcskéket csinálunk belőle. És akkor ez az egész minden megpuhult, akkor van kész a gulyásleves. A gulyásleves, mivel marhahúsból készül, és ennek sokkal rosszabb a főzés ideje, körülbelül 2 és 2,5 óráig tart, a hús mennyiségétől természetesen, és a hús öregségétől függően. Már az előbb azt mondtam, hogy a gulyásleves egy tál ételnek számít, de azért mi most úgy döntöttünk, hogy csinálunk egy kis túrós csúszát is, aminek a lényege, hogy finom, húsos házi szavonnát felaprítunk, és felolvasztunk egész ilyen kis pörcösre. Hát a hús még nagyon kemény, úgyhogy ezt még jócskán kell főzni, mielőtt rátehetjük a zöldséget, és utána a krumplit és a csipedőt. De már a szakcsi szép sűrű és gyönyörű színe van. Összetörünk, és beletesszük a húsba, a levesbe, mert rendkívül finom ízt és intenzív az ízt ad a levesnek. Nem sokkal. Az összezűzött fokhagymát beleteszem a levesbe, és jól elkeverem benne. A leves, mikor már a leves kész tulajdonképpen megkóstolja az ember, és még beízesíti sóval, vagy bármilyen más fűszerrel, úgy érzi, hogy hiányzik. És még teszünk bele egy picike pint erőset, a úgynevezett erős pistát, mert mi magyarok szeretjük, ha valami csípős. Vigyázni kell vele, mert az erős pista sós, és amúgy is sót teszünk a levesben, nehogy véletlenül elsózzuk. Megkeverem, lefedem, és tovább főzöm. Megkeverem a szalonnapörcöket, kiveszem egy kis tálba, és majd a kifőzött tésztát a zsírra ráteszem, jó alaposan összekeverem, ráteszem a kinyírót, a végén a szalonnapörcöket, és amikor tálaljuk, gazdagon meglocsoljuk tejföllel. Mivel lassan kész lesz a gulyás, a túros csúszához való vizet oda tesszük forni. Beleteszünk sót és egy kicsi olajat, hogy a tészta ne tapadjon össze. A túros csúszát finom házi tésztából csináljuk, amiben semmi víz nincs, csak tojás és liszt. A kifőtt tésztát összekeverjük a töpörtyűnek a zsírjával, a túróval, és amikor tálaljuk, tejfölt teszünk rá. Le lehet tenni a zöldségeket, a krumplit és a legvégén a csipedőt, és utána megkóstoljuk, és ha esetleg valamilyen fűszerezést még kívánok, akkor természetesen megcsináljuk. És megkóstoljuk, hogy milyen.
nagyon finom. Remélem mindenkinek fog megvenni. Elfogott a víz, és most beletesszük a cukrapészbát. És most várjuk, amíg újra fölforr a víz, és följön a tetejére a tészta. A hús, mivel már megfogult, beletesszük a zöldségeket a levesbe. Sárgarépát, fehérrépát. Megkeverjük. Teszünk bele petrezselymet, színomra vágott petrezselymet. Zellerzöldjét. És felöntjük vízzel. Lefedjük, és a zöldségeket puhára főzzük, és a legvégén főzzük bele a krumplit és a csipedőt. Lassan megfő a tészta, amit aztán kiszedünk, és összekeverjük végén a sült szalonna zsírjával, ami nagyon finom tud lenni. Házi tészta, tehát nem kényel sok főzést, de azért meg kell várni, hogy ez egy puha legyen, mert az nagyon finom, hogyha egy kicsit rágós a tészta. A levesben már benne vannak az zöldségek, a petrezselyem, a zeller, de még azért egy fél órányi kell ahhoz, hogy a zöldség is megpuhuljon, és utána még egy 10 perc, amíg a krumpli és a csipedő összefér vele, és utána lehet szállalni és enni. A megfőtt tésztát kiszedjük. Tésztát rátesszük a zsírra, a füstölszalonna zsírjára. Megkeverjük, erősebb rágva vesszük, összekeverjük a füstölt hús, füstölt szalonna zsírjával, túrót teszünk rá, és jó alaposan összeforrósítjuk. Természetesen a tökörtőt is, mert hát ettől lesz igazán túrós csusza, túrós csusza. És jól összefőzöm, összesütöm, pontosabban nem főzöm. És amikor tálalunk, akkor jó sok tejfőn meglocsoljuk, hogy finom, szaftos, és még szórhatunk akkor is rá frissen túrót. Magyarországon általában a túrós csuszát halászléhez szokták adni, halászlé után pontosabban, de mi most a piásleves után leszünk. Így döntöttünk. Jó lesz! A piásleveshez házi kenyeret fogunk felszeletelni, amit frissen sütöttünk, mert a gulyásleveshez az emberek kenyeret esznek, és a magyarok általában a fehér kenyeret szeretik, nem pedig a rost kenyeret, ami köményesen van sütve. A gulyásleveshez, mivel tulajdonképpen marhahús és vöröshús, leginkább nagyon finom vörösbort mernék ajánlani, az egri bikavért, ami egy nagyon jó testes, száraz magyar vörösbor. A ruhám tulajdonképpen piros-fehér-zöld, ez csak a színeire magyar népviselet, a hímzés az kalocsai, és Osztraván van egy úgynevezett kórus, az osztravai csalogányok, akik ebben a ruhában, ebben a összeállításban szoktunk énekelni, és járjuk az országot több városába, több klubba eljutunk, és énekelünk, és próbáljuk a magyar népdalt megismertetni a cseh közönséggel. Yeah.